Ciao mindenkinek! Ahogy kértétek, elkezdem a videósorozatot elkészíteni. Az első termék, amire a választásom esett, az az egészségügyi és tisztasági betét. Ahogy mondtam is a posztjaimban, hogy inkább gyakorlati oldalról fogom bemutatni a termékeket, illetve terméktapasztalatokat fogok hozzá mondani. Jöjjön az első termék. A tisztasági és egészségügyi betét nagyon fontos, hogy hermetikusan zárhatóak a csomagok, illetve maga a betét külön-külön is hermetikusan van lezárva. Ez nagyon fontos, mert így a baktériumok és a gombák nem tudnak rajta elszaporodni. Így nincs esély a fertőzés elkapására. Maga a betét így néz ki. Ami benne található, az egy tiszafa chip, vagy picike betét, ami felel tulajdonképpen az antibakteriális és gombaölő hatásáért. Nagyon-nagyon erős, és sok minden másra lehet használni a tapasztalatok alapján. De nézzük, hogy mit csinál egy betadinos vízzel, ami szemléltetve a vért, akár a vizeletet, hogy milyen erős gombaölős, baktériumölő hatása van. Én már igazából kibontottam egyet, hogy könnyebb dolgunk legyen, és bemutatnám, előkészítettem itt a betadinos vizet, ugye ezt tudjuk, hogy mennyire jól ragaszkodik az anyagokhoz, és mennyire nem jön ki belőlük. És most megmutatom, hogy pontosan hogy dolgozik ez a része. Körülbelül pár másodperc alatt elkezdi kitisztítani a vizet, és semlegesíteni, ha szemléltetjük ugye a vért és a vizeletet. És íme. Megmutatom, kivéve, hogy nem magába szívta, hanem semlegesítette ezt. Azt gondolom, hogy ez önmagában is fantasztikus. De nézzük a másik tulajdonságát, a netszívó képessége. Ugyanis 10-szeres netszívó képességgel rendelkezik a többi betétekhez képest. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez fantasztikus. Ami ezért felel, az ez a picike rész, és az agar-agarból készül. Ezt tudjuk, hogy sűrítőanyagnak használják egyébként, tehát bárhol beszerezhető, élelmiszeriparban használatos. És ezt most kipróbáljuk, hogy mit művel a vízzel, vizelettel, vérrel, stb. Hogy tudja felszívni. Most belerakom. Egyébként annyira tiszta anyag, hogy miután be fog zselésedni, akkor egyébként fogyasztható is. Hasmenésnél, hogyha valakinek megy a hasa, egy-két kanállal fogyaszt belőle, és elkezdi helyreállítani, és megszüntetni a hasmenést. Szinte azonnal szívja fel, már most alig tud mozogni a betét a pohárba, és meg fogom mutatni, hogy mennyire beáll a pohárba, és nem lehet belőle kiszedni. Hát ilyen. Egyébként azért mondtam, hogy a férfiak is maradjanak nyugodtan itt, ugyanis a férfiaknál a prostatánál is tud segíteni, illetve az aranyér problémáknál is. De gyakorlati tapasztalatok azt mutatják, hogy akár, hogyha valakinek fáj a feje, maga a csippet, őt bevizezve a fejre, vagy fájdalmas részre rakjuk, akkor fájdalomcsillapító és gyulladáscsökkentő hatása is van. Úgyhogy bátran ajánlom nőknek és férfiaknak egyaránt, nagyon széles a felhasználási lehetősége. Keressetek bátran, hogyha további információkra van szükségetek. Sziasztok!